Az OT980 személyében az Alcatel csúcsmodelljéhez érkeztünk. Ez ugyanis egy androidos készülék, tessék megkapaszkodni, Android fut rajta. A kis kirakott specifikációs tábla szerint 1.6-os vagy 2.1-es változat, HSP adatátvitel, Wi-Fi, GPS, e-mail, instant messaging, ez mondjuk az Android miatt alap, giroszkóp és 2,8 hüvelykes érintőkijelző, plusz egy QWERTY billentyűzet, ami a készüléktest szétcsúsztatása után jön elő. Meggyőző a sebesség. A kijelző felbontásáról mondjuk nincs információ, valószínűleg ez egy QVGA panel, de amint megkapjuk a sajtóanyagot, akkor meg tudjuk majd nézni. Ezen még valószínűleg az 1.6-os Android fut, de már is belenézünk a beállításokba és kiderül. Nagyon-nagyon kellemes a sebesség. 1.6-os firmware-rel egyelőre. És a Palm Pre billentyűzetére, érzésre és nyomás technikára erősen hasonlító billentyűzet. Mindez egy elég kompakt kis készüléktestben. A csúszka egy nagyon picit lötyög, de hát valószínűleg már ezren megnyomkodták ezt a kiállított példányt, úgyhogy ez nem jelent semmit. Kellemes formavilág, egészen egyedi, azt is lehet mondani. Háromfeles fülhallgató csatlakozó. Nagyon-nagyon-nagyon kellemes kis műanyagos, de kellemes masina. Hát reméljük az árról is sikerül majd megtudnunk valamit hamarosan.